megtiszteltetés városunk új vezetése számára, hogy elfogadták meghívásunkat, és jelen vannak a mai alapülésünkön. Bosulik Róbert bátaszék polgármestere köszöntötte a megjelenteket a város önkormányzatának alakuló ülésén. A városvezető szerint a képviselők eddigi tevékenysége a közélet különböző területein biztosíték arra, hogy továbbra is jó irányba haladjanak a település ügyei. Az alakuló ülésen többek között alpolgármestereket választottak és létrehozták a különböző bizottságokat. Ha jól számolom, akkor Zsinórba 6-szor választottak meg képviselőnek. Ebben az időszakban voltak nagyon nehéz pénzügyi helyzeteink, problémáink, gondolok itt a 90-es éveknek az elejére, 93-94-ben, amikor szintén volt 25-30%-os infláció, akkor is tudtuk menedzselni. Most a polgármester uram gyakorlatilag itt a programbeszédében említette, hogy nehéz évek következnek. Én azt hiszem, ha összefogunk és együtt gondolkodunk, akkor ezeket a problémákat is meg fogjuk tudni oldani. Tulajdonképpen ez a kisváros mindig arról volt nevezetes, hogy a lakosság nagy része összefogott, együtt gondolkodott, a lehetőségeinket megpróbáltuk maximálisan kihasználni. Vannak olyan dolgaink, amin finomítani kellene, gondolok itt a kapcsolatrendszerünkkel, de abban is gyakorlatilag én úgy gondolom előrelépés lesz. Nyitottak vagyunk a megye vezetése irányába, a kormányhivatal irányába, a főispán úr irányába. Tehát rajtunk nem fog múlni, mindenkivel együtt fogunk tudni dolgozni, meg szeretnénk együtt dolgozni, aki abban érdekelt, hogy sikeres legyen ez a város. A Szociális Bizottság egyik feladata a rászorulók támogatása. Más részben pedig, amit én őszintén nagyon szeretnék, a helyben a felzárkóztatást, ami nem feltétlenül szellemi felzárkóztatást és a szó klasszikus értelmében vett tanítást jelenti, hanem egyszerűen egy magatartási, viselkedési normák beillesztését a rászorulók tekintetében, illetőleg a gyermekek és hátrányos helyzetűek tekintetében, valamint egyfajta mentális és erkölcsi hozzáállást is szeretnénk megvalósítani. Ebben a tekintetben én azt gondolom, hogy például a KOIS bizottsággal is együtt tudnánk működni. A Közművelődési Bizottság tervei között szerepel többek között az, hogy a nevelési, oktatási intézmények közötti együttműködést előmozdítsák. Bár hogy az önkormányzatnak csak egy intézménye van, az óvoda, de hát itt van helyben egy általános iskola, és itt van helyben egy gimnázium is. Most ebből a szempontból mondhatom, hogy szerencsés dolog, hogy én lettem a bizottság vezetője, mert gimnáziumi tanár vagyok, és a célunk az, hogy a gyerekek, akik Bátaszéken nőnek fel, azok a bátaszéki iskolákba járjanak, mind az általános iskolába, mind pedig a gimnáziumba, mert úgy látjuk, hogy a jövő az ez, hogy meg tudjuk tartani itt helyben a gyerekeket. Hogy a kultúránál pedig az a probléma, hogy nincs egy megfelelő művelődési háza a városnak, tehát ahhoz, hogy itt komolyabb kulturális rendezvényt lehessen mondjuk zárt térben szervezni, az mindenképpen szükség lenne egy nagyobb befogadó képességű művelődési ház építésére, mert amúgy Bátaszéken rengeteg program van egyébként, amit a művelődési ház befogad, és vannak szabadtéri programok is, tehát egész évben rengeteg kulturális programunk van, de nyilvánvalóan egy városnak azért szüksége van egy nagyobb kulturális intézményre ahhoz, hogy ezek a programok, ezek zárt térben is megtarthatóak legyenek. A testület 2 alpolgármestert választott, általános és gazdasági feladatokért Somosi Szabolcs felel majd. Az előző választásokon, illetve a mostani választásokon személyemre leadott szavazatok számából, amint polgármester úr is elmondta az ő személyre leadott szavazatok számát, én arra következtetek, hogy valószínű jó úton járunk. Én úgy gondolom, hogy a fejlesztésekben gyakorlatilag ami már megítélésre került, tehát az idősek nappali ellátásának az épület felújítása, illetőleg annak a bővítése, egyéb új funkciókkal történő kiegészítése, sajnálatos módon előregedő társadalmunkban egyre nagyobb terhet ró az aktív korúakra, és ennek próbálunk megfelelni, emellett pedig a városnak a komfortfokozatát, a lakhatási élményét megtartani, illetve olyan irányba fejleszteni, hogy fiataljaink ne menjenek el, próbáljanak meg
nálunk maradni. Kemény Lajos közművelődési és nemzetközi kapcsolatokhoz tartozó feladatokat lát majd el elsősorban. Én úgy gondolom, hogy sok minden függ attól, hogy milyen gazdasági háttere lesz a városnak, milyen gazdasági háttere lesz az országnak, ahhoz próbálunk majd alkalmazkodni. Igaz, én elsősorban a kultúra területét fogom képviselni, meg a nemzetközi kapcsolatokat, de hát azok sem pénzfüggetlenek, tehát mindenféleképpen úgy gondolom, hogy szükséges Bátaszéken a fejlődés, különös tekintettel arra, hogy művelődési házunk sajnos a város nagyságához, meg az igénybevételhez képest meglehetősen szerény, tehát ott remélek előrelépést, de hogy ez valójában hogyan tud megvalósulni, az sok tekintetben majd rajtunk kívülálló lesz, legfeljebb támogatók tudunk lenni ezen a területen. Már több terve van az önkormányzatnak, amelyek sajnos csak terv szinten maradtak meg. Gyakorlatilag ezek most mind irattárban vannak, ezek a tervek. Mindegyik nagyon szép terv volt, mindegyik méltó lett volna a település nagyságához, de egyik sem tudott megvalósulni, mert tulajdonképpen saját erőből lehetetlenség volt ezt megvalósítani. Kérdés az, hogy a következő 5 évben adódik-e majd olyan szituáció, hogy a saját erő, meg valamilyen külső erő ezt meg tudja adni, vagy megadatik, hogy végre ezen az úton is elindulhassunk.